a merengőhöz, Laurának. Hová merült el szép szemed világa? Mi az, mit kétes távolban keres? Talán a múlt idők setét virága, min a csalódás könnyen rengedez. Tán a jövőnek holdas fátyolában ijesztő képek réme jár feléd, s nem bízhatol sorsodnak jóslatában, mert egyszer az csalúton keresed. Nézd a világot, annyi milliója, s köztük valódi boldog oly kevés. Ábrándozás az élet megrontója, mely kancsalul festett egekbe néz. Mi az, mi embert boldoggá tehetne? Kincs, hír, gyönyör, legyen bármint özön, a telhetetlen elmerülhet benne, s nem fogja tudni, hogy van szívöröm. Kinek virág kell, nem hord rózsaberket, a látni vágyó napban nem tekint, kétveszt ki sok két szórakozva kerget, csak a szerénynek nem hoz vágya kint. Ki szívben jó, ki lélekben nemes volt, ki életszomját el nem égeti, kit gőg, mohóvács, fény el nem varázsolt, földön honát csak olyan lelheté. Ne nézz hát vágyait távolába. Egész világ nem a mi birtokunk. Amennyit a szív felfoghat magába, sajátunknak csak annyit mondhatunk. Múlt és jövő, nagy tenger egy kebelnek, megférhetetlen oly kicsin tanyán. Hullámin holdfény, s ködvárak lebegnek, zajától felrémül a szív magány. Ha van mihez bízhatnod a jelenben, ha van mit érez, gondolj és szeress. Maradj az élvel kínáló közelben, stán szebb, de csalfább távolt ne keres. A bírhatót ne add el álompénzen, melyet kezedbe hasztalan szorítsz. Várt üdvöd kincse bánatára lészen, ha kart hizelgő ábrándokra nyitsz. Hozd, hozd vissza szép szemed világát, úgy térjen az meg, mint elszállt madár, mely visszajő, ha megleli zöld ágát, egész erdő viránya csalja bár. Maradj közöttünk ifjú szemeiddel, barátod arcán hozd fel a derűt, ha napja lettél, szép delét neveddel, ne adj helyette bánatot, könnyű